Most pedig térjünk is rá akkor a beszélgetésünkre, most pedig térjünk is rá akkor a beszélgetésünkre. Alakítania, tegyük idézőjelbe, a nőiességét. Hogy ne kockáztasson, hogy ne tegyük idézőjelbe a nőiességét, hogy ne nőiességét, hogy ne kockáztasson semmit. Hát köszönjük szépen ezeket a témajavaslatokat, vagy felvetéseket még, vagy, vagy felvetéseket még, a témajavaslatokat, vagy felvetéseket még egyáltalán így lesz, erre fogunk törekedni, és hát semmiképp sem konkurensként tekintünk majd a különböző ilyen tekintünk majd azért, hogy a környezetünkben lévő sportélet az előre tudjon menni. Sportélet az előre tudjon menni.